Ezután. Ott már indulhat. Igen? Indul most már. Indul. Nem indul még a vonat, drágám. Hidd el, mire megy a vonat, oda fogunk menni, jó? Látod, milyen szép a kilátás? Mi van egy lász? Kék lászon. Kék zászlón mi van? Korona. Az annyi. Igen. Királynak volt régen koronája. Gyere, nézzük szét itt is. Hopp. Na, tök jó, ugye? Pókáló. Pókháló. Hát ez nem fogháló. Ez nem pókháló. Ez ilyen madárháló. Madarak el nem van. Gyere, nézzünk szét. Tó. Egy nagy tó, és ha jó idő lenne, lehetne vízibiciklizni, ott úszik a kacsa. Látod a kacsát? Ott úszik a vízben. Mikor indítik a vonatot? Drágám, figyelj csak ide, hidd el, hogy el fogunk menni a vonatra, de először megnézzük a vázat, jó? Várat. Vagy a váram. Először megnézzük a várat. Legalább róltok képet, jó? Cuncika! Csak ne legyen benne anya körme. Ugye? Gyere. Jó, nem lesz fel semmi baj. Ugye állom, benne van meg a szép Ez tó az. is. Hú, ez a lovagterem. Ne rángasd el, ne dőljön. Na látod, ott ül a király. Bácsi. Bácsi. Bácsi, anya. Ezt is levideóztatod. Apa, bácsi. Hát azt ott. Bácsi. Bácsi rágasztja. Azért vetett az ilyen páncélt, hogy összezel esni a karddal, mivel most a kard. És akkor hiába ütött rá a lovagra, nem sérült meg a lovag, mert páncél. Vasból van a páncélja, kemény. Jól a tévé. A szélvédő. Nem van. Ja, igen. Hát azt volt legalább közvetlenül is. Ott a király bácsi, abban a gyárban. Menj csak oda. Látod? Az mi? Azok fegyverek. Azok fegyverek. Látod, itt vagyunk benne a várban. Ide felmentünk a toronyba. Veled, meg anyával. Ott a lovacska, a rampa. És most valahol ott vagyunk a túloldalon. Ahol a hely, ahol most vagyunk. Körülbelül itt van. Itt. Ott benne vagyunk ott. Na? Látod? Ott az ágya, áll az ágya mellett. Látod, Hát, aki bennő? bárhol Itt van. lakott. Itt Látod? lakottak, gyere. Ott van a hímzés a ablakban. Ott ült hímzett, itt mosdott. Biztos higiénikus volt, jó kerültem. Jó, kösd be. Akaszol az oldalt, ja? Öt ide belőle. Indul a vonat. Nem, szerintem a fáról, hogy megfújta a szél. Jó, lehet. Hogyha elindul a vonat, a szívem majdnem megszakad. De ne fogjad, itt ne fogjad a feketéjét, jó? Mindenütt foghatod, csak a feketéjét ne fogjad ott a lencsét, mert akkor nem látszik rajta semmi. De felveszel engemet? Jaj, vagyok. Nem vagy így. De hogy vagyok? Nem is vagy. Hol vagyok? Vedd fel anyát is. Nem is vagy benne. Ez egy De azt ne fogjad ott elől. Ott azt ne fogjad. Itt ezt ne fogjad, jó? itt vagy. Gyere, megnézzük a fipucikat az órodba. Fölvesszük. Úgy. Csipát a szemedbe. Nyújts ki nyelved. Nyújts ki.
belenézünk a szádba, majd visszanézzük videón, jó? Én is. Meg butaságai. Mosoly. Halló. Gyerünk! Jobban csúszik. Gyere! Futás, mert elkaplak! Gyerünk! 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 Csúszunk együtt? Az ölembe ülsz és csúszunk úgy? Várjál, vigyed magaddal a kamerát, fogjad! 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 Ne ott fogjad! Itt! Mehet! Vigyázz, viszi a kamerát! Gyere fel! Na gyere! Csúszszál! Bemész. Én nem férek oda be, de te beférsz. Menjél be. Ó, de magasra felrepültél. Azaz. Nagyon magasan repülsz. Ne kapd el vizet. Figyeld be! Kapd el! Így. Az adja. Te kuszol vele. Fogja. De ne az elejét fogjad. Ott ne fogjad. Itt fogjad. Na, mehet. Kérem vissza. Ugorjál bele ide a lukba. Nem kell fogni, csak hanyag ne essen. Megy a kezedre a hab. Csak nem beszél? Csak beszél.